Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok. Mi az, amiről nem beszél, vagy azért nem beszél róla, mert nem akar, vagy azért, mert ő maga sincs tisztában azzal, hogy mi történik igazából vele. Ezt 3 különböző paklival szoktam készíteni, 3 lapot kérek mindegyikből, és az első 2 pakli az egy taró, ugye mindegyiknek más ábrázolási módja van, és a harmadik az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, ahol szöveges üzenetek vannak, és ezek tulajdonképpen arról szólnak, hogy mit üzenne mégis, hogyha beszélne róla. És hozzá is kezdek, akkor megnézzük, hogy mi az, amiről ez a személy nem beszél, pedig hát jó lenne, hogyha beszélne valamit, vagy mondana valamit. Jó lenne tudni, hogy mi történik vele, mi az, ami miatt ő el van veszve, el van bújva. Az az első csomag, és megnézzük a másodikat. Itt is álmat arról, hogy mi az, amiről ő nem beszél, és nekünk jó lenne tudni róla. És megnézzük a harmadik csomagot, ha mondana valamit, akkor mégis mit mondana? Mégis mi az, amit mondana? No, hát akkor megérkeztek a lapok, és lássuk, hogy az elsőről kijött az ördög, aztán a botok hetese és az uralkodónő, aztán itt kijött a kelyhek lovagja, az akasztott ember és az uralkodónő ismét. Hú, ez a személy, az előző héten is úgy emlékszem, hogy így volt, hogy a 6 tarórából 4 nagy arkánum, és most is 4 nagy arkánum van. Tehát lehet, hogy ez az előző hetinek a folytatása, de ha nem, akkor ez egy hasonló szituációban lévő valaki, akinek az életét jelenleg a sorsa irányítja, a végzete, az égi energiák, az égi világból, mert akkor szokták ők irányítani, akkor lép a sors működésbe, és akkor kezdi el tenni a dolgát, amikor mi emberek nem vagyunk hajlandók megtenni azt, amiért születünk, nem vagyunk hajlandók beleállni az életfeladatunkba, amikor tulajdonképpen csak húzzuk az időt is, bár érezzük, hogy ezt kéne csinálni, de nem, mert hát, és akkor 1000 kifogást találunk, hogy miért nem. Ezt mutatja itt a középen az akasztott ember is, aki inkább fellógatja magát a fára, mint hogy ő bármit is csináljon, kezét, lábát összeköti, csak hagyják őt már békén. És még a madár is hiába van ott fönn, és mutatja a pénzérmét, még arra sem hajlandó, hogy azzal foglalkozzon, tehát ő egy annyira megakasztott állapotban lévő személy, aki konkrétan most az anyagi világ dolgait sem képes kezelni, hanem ő teljesen le van blokkolva. Én úgy értelmezem, mert neki most nem kell csinálni semmit sem. És hogy miért nem kell csinálni, itt az ördög nagyon-nagyon néz rám, mondjuk így, tehát nagyon erőteljes ebben a kirakásban az ördög energiája. Ez pedig azt jelenti, hogy van az életében valaki, aki uralja az ő életét, és ő olyan, mintha itt ebben az akasztott ember állapotban ő azért is vonult vissza és lógatja magát, hogy valahogy kivonja magát ennek az ördög mágikus energiájának a bűvköréből, mert akkor, amikor ő a földi síkon próbál védekezni az ördög erejével szemben, nem nagyon tud, nem nagyon jár sikerrel,
És érdekes itt a végén ez az uralkodónő. Én nekem ebből most olyan jön, mint hogyha ez két külön személy lenne, az ördög és az uralkodónő. Tehát így van egy tiszta szívű, tiszta lelkületű valaki, és még ő is azt nézi egyébként, rávaló tekintettel próbál védekezni a felé áramló ellenséges energiáktól, és akit meg ezeket az ellenséges energiákat pedig az ördög irányít, ő az, aki a támadást vezényli, de ő az, aki egyébként őt meg is kötözi valamilyen módon, bár ez nem az a fajta ábrázolás, mint amikor oda van láncolva az ördög lábához egy férfi és egy nő, hanem itt egészen másfajta, olyan, mint amikor a pokol tüzének a lángjai lennének ezen a képen, legalábbis arra emlékeztet engem. Tehát, hogy lehet ez a személy, hogy ő maga ebből a földi pokolból akar elmenekülni, és ez ellen védekezik, és azért nézi ezt a tiszta uralkodó nőt, hogy ő adja számára azokat a bátorító energiákat, amire szüksége van arra, hogy védje magát, és megvédje akár a kettejük kapcsolatát is. És ez az uralkodónő akár lehetsz te is, aki hát ezt a fajta lelki támogatást, lelki energiát adod neki, miközben ő hát belül nem igazán egy nyugodt állapotot él meg. Azért is gondolom, hogy te is lehetsz ez, hiszen itt a kejheki lovagjaként jelenik meg, legalábbis érzelmei szintjén, a belső világa szintjén ő nagyon is közeledne érzelmileg valakihez, és ebben a közeledésben van ő megakasztva tulajdonképpen ezzel az ördög energia által. Itt van az, hogy ő nem mer lépni egy lépésem, és itt is az uralkodónő van, de ez az uralkodónő már nem olyan tiszta. Ő valóban uralkodik, de ez az uralkodónő ő már sokkal inkább a földi viszonyok fölött is uralkodik. Ez az megjelenés, ez a lélek tisztaságát mutatja, a szellemi lelki tisztaságot, azt a fajta a valakit, aki a másikat úgy tudja uralni, hogy elég, ha rápillant, elég a nézése ahhoz, hogy elég a jelenléte ahhoz, hogy ez a személy a lába elé boruljon. Ez a fajta uralkodónő, ő neki vagyona is van, neki evilági hatalma is van, és ő afelé, az uralkodónő felé is menne. Ez jelentheti azt is egyébként, hogy azért van itt ebben a megakasztott állapotban, mert van az életében kettő valaki, aki az egyik az ördög képében jelenik meg, a másik ez a tisztaság képében jelenik meg, és az ördög energiájának hatására elindult ő valamilyen irányba, de ez az ördög energia megállította, és ezt a tiszta uralkodónői energiát átalakítja ebbe a földi mi voltába, hogy ne ez a tiszta nő kelljen neked, hanem van itt helyette valaki más. Nézd meg, ennek van a földi síkon is vagyona, van neki hatalma, és az irányba menjél, és ne ehhez kelljen neked, hát ő csak a szellemi világokban olyan szép és tiszta, biztosan nincs is neki senki a földi síkon is.
és olyan, mintha ha nem is ő maga ez, ez az uralkodó nő, tehát akkor pedig valaki olyat mutat ennek a személynek, aki képes arra, hogy elfordítsa hát az férfi a személy tekintetét erről a tisztaságról, amire ő tulajdonképpen szomjazik, hiszen itt jól láthatóan ránéz. Ő az, aki felé szeretne menni, aki miatt ő védekezik ott ettől az ördög energiától, de itt most az a két eset lehetséges az ő jelenlegi szituációjában, hogy azért van megakasztva az ő élete, hogy tudomásul vegye, hogy nem csak ez a szellemi tisztaságra van szükség, hanem az anyagi világban is meg kell nyilvánulni annak, hogy valaki mennyire jó, mennyire képes uralni a különböző erőket, vagy pedig a másik eset, amiért meg van ő akasztva, az, hogy eltereljék az ő figyelmét, az ő gondolatait arról a valakiről, aki ilyen tiszta és ilyen szép, és egy teljesen más valaki felé irányítsák az ő érzéseit, egy teljesen más felé induljon el, mint ahova ő eredetileg szándékozott, mint aki miatt ő eredetileg beleállt ebbe a küzdelembe. Tehát, hogy itt az ő esetében most lehet, hogy azért van megállítva itt a pillanat, hogy őt eltereljék ettől a személytől. És most az jött közben, hogy például láttam már olyat, hogy több inkarnáción keresztül próbált ez a két személy mondjuk összetalálkozni, párkapcsolatba kerülni, viszont szinte mindig bejött ez az ördög energia, aki megpróbálta őket szétválasztani egymástól, mert ha ők találkoznak, akkor az nagyon nagy energiát jelentene. És pont ezért jön az ördög, hogy ne valósulhasson meg az a csodás nagy energia, amit ők ketten együtt meg tudnának valósítani, és ez van most, ez történik most, hogy ismét szétválasszák őket, és most dől el, hogy ez az inkarnáció megint elmegy a levesbe, megint nem tudnak összejönni, vagy ez a személy most képes lesz ellenállni ennek az ördögi manipulációnak, ennek az ördögi játszmának, és kitart ő emellett a tiszta szépség mellett, és nem érdekli a földi vagyon, és nem érdekli ez a minden, ahogyan ezt már korábban sajnos megtette. És én most nagyon ezt érzem ezekből a lapokból, ezt az utóbbit, hogy itt bizony nagyon is az eltérítés folyamata van éppen folyamatban, és ő ezért van itt megakasztva, és nem önszántából akasztotta meg magát, mint ahogy az elején éreztem, bár az is lehet, hiszen ő maga is dönthet úgy, hogyha megcsillantották előtte ezt a másikat, aki nem csak szép, hanem elérhető, anyagi gazdagságot ad neki, tehát lehet-e olyan valaki is, hogy akkor ő maga akasztja meg saját magát, hogy akkor na, döntsük már el, hogy most tényleg ezt a távoli szépséget akarom, vagy ezt a kézzelfogható valakit, akiről pillanatnyilag úgy tűnik, hogy ő is egy uralkodó nő, hát de majd esetleg kiderül, hogy nem is csak csalóka ábránd. Hát ez az, ami pillanatnyilag ő vele történik. Nem egy könnyű helyzet az ő számára, de megnézzük akkor, hogy itt ezekben a lapokban mit üzenne neked, mi az, ami most fontos lenne, hogy megtudd. Megnézzük akkor, hogy hogyan van, mit mutat az első lap. Azt mondja, hogy
ragaszkodom a mérgező viselkedéshez, vagy a mérgező szokásaimhoz. Hát igen, ez jelentheti ezt a megakasztott állapotot. Megnézzük a másodikat, hogy ez mit mutat. Gyógyítja, azt mondja, hogy gyógyítja az előző életbeli karmáját. Hát most mit nem mondjak, az előbb ezt mondtam, hogy lehetséges, hogy ezt már többször eljátszották ugyanezt a színjátékot, és most próbálja, azért is van ez az akasztott ember állapotban, hogy nem akar hirtelen belevágni egyik vagy másikba, hanem meg akarja fontolni, akar esetleg a belső intuíciójára hallgatni, és ezért ő kivonta magát a forgalomból, vagy kivonták őt a forgalomból, bármelyik lehetséges, bármelyik változat, és ezért van jelenleg ez a csönd, ez az elvonulás állapota. Megnézzük a harmadikat. Azt mondja, hogy nagyon üresnek érzi magát, és ez a világ nem tudja jelenleg megadni neki a teljességet. És ez megint csak ezt az akasztott ember állapotról beszél, hogy ő próbálja megérteni, hogy mi történik vele, próbálja megérteni azt, hogy mi az, ami számára fontos, mi az, amit ő szeretne, és ezt csak ilyen elvonult állapotban tudja megtenni, amikor ő fellógatja magát. Tehát, hogy így hagyjatok engem lógva. Van az a mondás, ugye, hogy ez egy pont ilyen helyzet, hogy hagyjatok engem békén, mert én nem tudok most mit kezdeni ezzel a helyzettel. Hát nem is csodálom egyébként, mert például, ha neki egy ilyen döntési helyzet van, hogy a lelki tisztaságú uralkodó nőt nem kell, választhatja, vagy azt, aki az ördöggel a háttérben tudja ebben a világban neki megadni azt is, aki nem azt is, ami az anyagi síkhoz tartozik. A varázspálcájával mindent is meg tud varázsolni, a csillagokat is le tudja neki hozni az égből, szóval, hogy így érthető, hogy ezt ő át akarja gondolni, érthető, hogy ezt nem akarja elkapkodni, tudva azt, hogy ő itt nagyon, és ezen az úton indult el. Hát most nem tudja, hogy menjen-e tovább rajta. Ez a jelenlegi pillanat, ez az, amit most meg akartunk nézni, hogy mi az, amiről ő nem beszél, megtudtuk, hogy mi az, amit elmondana, hogy tulajdonképpen ő az előző életből hozott dolgait próbálja most helyre rakni, de ez a világ nem alkalmas arra, vagy legalábbis most úgy érzi, nem alkalmas arra, hogy ő neki megadja azt, amire szüksége van. Pedig csak ez az egy van, úgyhogy meg kell találnia benne azt, amitől igazán életerősnek, élőnek érzi magát, és erre tényleg ez a legjobb megoldás, olyankor kivonjuk magunkat a forgalomból. Én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek újra és újra ezeket a videókat. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommentet, tudtok jelentkezni egyéni konzultációra, és az első kommentbe megtaláljátok az elérhetőséget, ott tudtok keresni engem, és akkor esetleg a ti személyes életetekről is tudunk beszélgetni, hogy mi történik ott, és ameddig nem találkozunk, ilyen vagy bármilyen más módon, addig azt remélem, hogy türelmesek lesztek, és kivárjátok, ameddig ez a személy ott a maga életében eldönti azt, amire neki szüksége van. Mindenkinek minden jót kívánok, és ne feledjétek, fontos, hogy türelmesek legyünk, és fontos,
hogy a másikat hozzásegítsük ahhoz, amire neki éppen szüksége van, meg hát magunkat is. Minden jót, sziasztok!